Halló, sziasztok! Üdvözlök mindenkit a Studio Architecture Klubban, a Design Talks beszélgetés sorozatban. Ez a harmadik napunk itt a Salon Budapesten, és az ötödik beszélgetés. A mai beszélgető partnereink Kovács Zsófia, a Max City lakberendezési bevásárlóközpont center menedzsere, Katona Csaba, a Katona Manufaktúra alapítója és vezetője, illetve Csap Viktor, a Studio Architecture alapítója, vezetője, házigazda. És a téma az egyedi bútor vagy termék, és bevallom, amikor így beszélgettünk korábban, nekem ez volt egy kicsit a legfogósabb, hogy ez egy olyan nagyon spéci témának tűnt, de aztán, hogy beszélgettünk róla, egy csomó érdekes szempont merült fel, hogy vannak speciális esetek, vannak tévhitek, úgyhogy ezekről fogunk most ma beszélni. Én Újlaki István vagyok, a Roadster magazin design és építészet rovatának vezetője, és akkor kezdjük is a beszélgetést. Szóval azt hiszem, hogy ez mindannyiunk számára, a laikusoknak is nyilvánvaló, hogy az egyedi bútor presztízse óriási, ha megjelenik egy magazinban egy projekt, akkor ott persze mindig kiemelik, hogy és a konyhában egyedi tervezésű ez vagy az, tehát ezt nem kell ragozni, ugye ennek az előnyei eléggé nyilvánvalóak. Viszont azzal kezdném akkor Zsófit és Csabát kérdezném első körben, hogy milyen előnyei lehetnek egy terméknek egy egyedi bútorral szemben. Hát a legnagyobb előnye az, hogy ez már ki van találva, ezen nem kell gondolkodni, ezt meg kell rendelni, ki kell választani, és haza kell vinni, be kell illeszteni az interiőrben, de ugye a design vagy már megtervezett termékeknél is ugye be tudunk egy csavart hozni, vagy nagyon sok gyártó be is hoz egy csavart, hogy testre szabhatom az adott bútort, mobiliát, tárgyat, ugye kiválaszthatom a színét, a konfigurációt, azt magamnak variálhatom, és ugye ez nem csak bútoroknál, ruháknál is nagyon sok esetben alkalmazható. Például itt láttam egy minit kiállítva, ugye a mininél is volt pár éve, hogy bizonyos alkatrészeket saját színben lehetett kiválasztani, és ezáltal már én így ugyanúgy magamra tudom szabni, tehát a termék esetében is tudok a magam számára kedvező, vagy nekem tetsző egyediséget kölcsönözni, és hát nyilván, hogy elég csak 5 alkatrészt, nem tudom, 20 színben, mint választási opció felkínálni, és akkor már is kb. 3 milliónyi választási lehetőséget kínálok, és ettől én magam is jobban érzem magam, hogy mégiscsak egy csavart belevittem valamibe, ami már kész volt. És nyilván vannak olyan termékek, amihez szerintem nem illik hozzányúlni, amit úgy terveznek, olyan tervezőneve kötődik, fűződik hozzá, amihez nem illik hozzá nyúlni. Nyilván itt meg ugye maga a értéke és a presztízse a bútornak már önmagában jelen van, és megtestesül a bútorban, úgyhogy ez egy óriási előny, hogy ezek sokszor már ilyen szoborszerű alkotások, és csak gyönyörködni kell benne. És erre még szerintem visszatérni. Csaba, egy kicsit ilyen hóhért akasztják jellege van a kérdésnek a te esetedben, hiszen ti pont egyedi bútorokat gyártnák, de pont ezért lennék kíváncsi a véleményedre, hogy van-e ehhez hozzáfűzni valód. Igen, én egy picit visszamennék a tervezés fázisába. Szerintem nagyon fontos, és ott van az első felelőssége a tervezőnek, belső építésznek, lakberendezőnek, hogy ő segítsen irányt mutatni egy picit a megrendelőnek, hogy hol legyen az elválasztás adott termék esetében, vagy egy egyedi dolognak a gyártatásában, hogy abba a tervezett interiőrbe az a legjobban bele tudjon simulni, és itt kell először tanácsot adni, vagy útmutatást, hogy igazából ez egy termék, vagy egy egyedi gyártású bármilyen más mű. Nagyon fontos, hogy a tervező, lakberendező, belsőépítész egy picit legyen alázattal a megrendelőre is, de nyilván neki irányítani kell. Tehát nem minden esetben fontos az, hogy az egy egyedi, kiforrott, gyerekbetegségen átesett terméket emeljünk be, hanem ha a tervező eldönti a megrendelővel jóváhagyva, hogy igen, lehet ez egy picit ilyen handmade, érződik, hogy ez egyedileg oda lett szabva ez a bármilyen bútortermék, akkor igenis akár meg lehet valósítani egy nagy nevű kiforrott bútormárka mellé is beillesztve egy egyedi gyártást. De szerintem ebben nagyban van felelőssége, aki a koncepciót fölépíti, hogy ez hogyan tud működni. Mint egyedi gyártó nyilván örülünk minden egyedi kihívásnak, de nagyon sokszor mi is azt érezzük, hogy nem biztos, hogy ez az a projekt, ahol ezt meg kell tanulnunk, megoldani ezt a problémát,
Ha már van benne rutinunk, akkor állunk a feladat elébe, de nyilván ezek a kiforrott, átgondolt, akár jó nevű branddel egybejáró késztermékeknek óriási előnyei vannak, viszont nagyon sok interiőrben nem illeszthető be, mert mindig kell az a pici, az a különlegesség, amit egy egyedi gyártás hozzá tud adni ehhez. Az előnye, igen, a terméknek az egyedi bútorhoz képest, hogy az már ki van találva, volt egy csomó elbénázás a gyártás alatt, meg egy csomó prototípus, és az nehéz, amikor mondjuk tervezőként egyedi bútort tervezel, hogy csak úgy kitalálni szerintem nem jó egyedi bútort, ha nem tudod, hogy ki csinálja meg. Én például azért szeretek a Csabával dolgozni, mert hogy ha először azt mondja, egyébként mindig azt mondja, hogy nem, de aztán mindig kitáljuk, hogy igen. Mert vagy beleszeret, vagy nem hagyja nyugodni, hogy lesz jó, és igazából ettől lesz utána a végén sztoria. Sokszor ezt nem tudom, hogy a megrendelő érzi, vagy nem érzi, vagy tudja, nem tudja, a végén kap egy szép tárgyat, ami mondjuk csak neki készül, ez mondjuk jó az egyedibe szerintem. Tehát ez egy nagy különbség. Igen, és akkor, hogy melyik a fontosabb, az idő, meg a kiforrottság, vagy az, hogy legyen sztoria. Nagyon jó, ráéreztem a következő kérdésre, mennyire lehet előre tervezni egy projekt során. Tehát, hogyha van ez a játék, így a tervező és a gyártó között, vagy kivitelező, akkor nyilván van ennek egy ilyen folyamat-menedzsment része, hogy ezt vagy ki kell találni, és akkor előbb-utóbb meg szorítani fog a határidő. Ezt hogy tudjátok megoldani? Nem minden esetben számítható az idő. Vannak ilyen ökölszámok, nem? Hogy nem tudom, ennyi idő a gyártás, de a fejlesztés sose számoljuk bele, hogy az mennyi idő, mi kitaláljuk. Mi készülünk ezekre a különleges kihívásokra, hiszen óriási alapanyagkészlettel rendelkezünk. Tehát ha jön egy eszement Viktor ötlet, és ahhoz kell valami különleges anyag, akkor arra törekszünk, hogy elég legyen csak kimenni az udvarra, vagy bemenni a raktárunkba, és megtalálni hozzá az alkalmas anyagot. Nyilván rengetegszer van olyan felkérés, vagy különleges anyag, amit be kell szerezni, és az hosszú időt vesz igénybe. Törekszünk arra, hogy a tervezés ne vegyen fel, illetve a gyártás előkészítés ne emészen fel több időt, mint maga a gyártás. Általában nem szokott sikerülni, hanem mindig sokkal több idő van a tervezésre, elhúzódik, és nagyon kevés idő marad a gyártásra. Ezt nagyon nehéz megoldani, hogy a rövid idő alatt a gyerekbetegségeket ki tudjuk küszöbölni. Szerintem egyedi bútort olyan céggel csinálni, ahol nincs gyártás előkészítés, szerintem az egy vakvágány, vagy hogy mondják, szóval az egy zsákutca. Szóval csak akkor menjen bele az ember tervezőként egyedi gyártásba, hogyha a partnernél, aki ezt megcsinálja, annál van gyártás előkészítés. Még egy-két dolog kell az egyedi gyártáshoz, nem csak gyártás előkészítés, ami legalább ennyire fontos, azt gondolom. Hajlamosak vagyunk szerintem azt gondolni, hogy az egyedi bútor az mindig drágább, de Viktor, vajon ez minden esetben igaz? Nem. Köszönöm, Bert. Nem, hát nyilván vannak a Star Designer bútorok, amik jó drágák, meg vannak a prémium márkák, ahol mondjuk egy kanapé 5-6 milliónál kezdődik egy kicsi, és határa csillagos ég. Ezt nyilván egy egyedi simán tud olcsóbb lenni bizonyos tekintetben. Én azt gondolom, hogy nem minden esetben igaz az, hogy az egyedi bútorgyártás drágább, de az, hogy sztoria van, és ha ezt a sztorit ügyesen tudjuk tálalni, hitelesen át tudjuk adni a megrendelőnek, akkor ez a pluszköltség nem szokott gondot okozni. Tehát nagyon erős az, hogy az emberek, akik csináltatnak egyedi bútort, lesz egy kötődésük a tárgyhoz, és ez büszkék legyenek rá, hogy ez nekik lett gyártva, és ehhez mi avval tudjuk hozzásegíteni őket, hogy a sztorit is adjuk mellé. Korábban itt szó volt egy beszélgetésben a design mint befektetésről, és akkor annak lehet egy olyan előnye is, hogy mondjuk ha nem a saját lakásában, hanem mondjuk egy étteremről beszélünk, vagy valamilyen köztérről, vagy ilyen közösségi helyről, akkor ott az emberek azt kapásból felismerhetik, hogy jönnek, mennek, és azt mondják, hogy ez itt egy Árne Jakobsen. Tehát, hogy akkor így ilyenfajta előnye is lehet, tehát mint befektetés, vagy mint egy ilyen anyagi előnye. Igen, van. Tehát, amikor van egy ilyen felismerhető tárgy, amit jól beégett már az emberek fejébe, akkor az nyilván, és annak van egy presztízse, akkor bármilyen térbe behelyezzük, akkor azt a presztízst azt átadja a térnek.
és ugye ott az egyik helyen van a Prestige, a másik helyen pedig a Story. Tehát ez a kettő versenyzik. Ugye egy széket bárki meg tud venni, de például csináltunk a Csabával egyszer egy asztalt, ami valami 150 éves malomnak a gerendájából volt összerakva egy kis részbetéttel. Szóval ezt nem tudja egy szupersztár tervezőnek a termék, amit bárki elmegy, megvesz, ha van pénze. Egy ilyen asztalt nem tud. És akkor de ez a kettő versenyzik, hogy most van Story, meg van Prestige érték. Kinek mi a fontos? Beszéltünk arról, hogy a termék az ugye gyorsabb, tehát szerintem az átlagemberben az, hogy elmegy a kék-sárga szaküzletbe, és ott nagyon gyorsan beszerez bármit, de hogy elnézést, Zsófi, de igen, ezt szoktad mondani, de csak a húsgolyóra gondoltam, mert azt szeretik ott. Szóval, hogy nem mindig gyorsabb a késztermék beszerzése, és hogy erre tudnál esetleg példát mondani, hogy hogyan van ez? Személyes példát tudok felhozni, hogy nagyon régóta vágytam egy Tolomeo lámpára, megrendeltem, és annyit kértem csak, hogy piros legyen, és 3 hónapot vártam rá. Szóval elméletileg ez is egy késztermék volt, de mégsem volt, mert nyilván szériában bizonyos színeket meg a Covid idején voltak ilyen esetek, nem, amikor elakadt az ellátási lánc, és akkor ott aztán igen még 3 hónapnál külön dolgok is voltak, ha jól sejtem. Illetve a Covid idején volt egy olyan trend, hogy a beszállítókat, a gyártók arra kötelezték, hogy sokkal nagyobb raktárkészletet halmozzanak fel, úgyhogy akkor sokkal gyorsabban elérhető volt minden, hogy nyilván ez is változik azzal, hogy éppen mi történik a világban. De alapvetően egyébként én úgy látom a kereskedőknél, főleg a prémium termékeknél, hogy nem nagyon tart raktáron senki semmit. Tehát, hogy ugyanúgy megrendelésre készül minden, annyi, hogy ott a fejlesztési idő nincs benne, hanem a gyártónak éppen az adott kapacitását túlterhelt, vagy nem túlterhelt, ez gondolom szezonfüggő is. Az egyedibe ott a maga a fejlesztési idő az, ami megtoldja. Meg az alapanyag beszerzés, hogyha erről van szó, a másiknál meg a készterméknél meg elvileg az alapanyag ott van a polcon, csak leveszik, összeszerelik, vagy picit legyártják, meghajtják, bekárpítozzák, de ez is el tud menni 3-6 hónapra. Csabánál itt adódik a kérdés, hogy egyedi bútorból bármi gyártható. Nem tudom, hogy milyen technikai kihívások vannak, vagy voltak ilyen speciális, ilyen emlékezetes kérések, hogy mit akart egy ügyfél, de hogy ezt próbáltam zanzásítva úgy megfogalmazni, hogy bármi gyártható egyedileg. Igen, azt gondolom, hogy bármi gyártható egyedileg. Nagyon fontos az, hogy az adott kivitelező, aki megkapja a feladatot, csak olyan feladatot vállaljon ez egy gyártásban, amiről fel van készülve, és ne ő akarjon űrhajót gyártani, hogyha egy speciális bútort kell. Sajnos Magyarországon ez nem mindig így működik, hanem mindenki belecsap abba a projektbe, amit éppen megkaparint, és majd valahogy elkészül. Akkor ezt a folyamatot úgy is el tudom képzelni, hogy lehet egyedi bútor termékké válhat, hogyha mondjuk, nem tudom, kitaláltak valami olyan egyedi megoldást, ami tök jól működik, és ilyesmi, akkor akár le lehet védetni, és lehet belőle szabadalom, hogy nem tudom, hogy volt erre példa, vagy ez tényleg így van-e. Ezen sokat dolgozunk a Viktorral, hogy ez így legyen, de nem szabad elfelejteni, hogy Magyarországon vagyunk, tehát itt levédeni egy olyan tárgyat, de azt gondolom a világban is nagyon nehéz, hiszen minimális változással anyag, forma világban már is gyártható ez. És nem is ez lenne a cél, azt gondolom, hanem inkább az, hogy olyan tárgyakat, ha már rálépünk a tárgy tervezésre, és ezeknek a tárgyaknak a brandé megvalósítására, akkor inkább az a fontos, hogy olyan tárgyakat tervezzünk és kivitelezzünk, ami valamilyen szinten a mi gondolatvilágunkat képviseli, mellé tudunk állni, és itt lenne nagyon fontos kihangsúlyozni azt, hogy de jó lenne, ha Magyarországon is manufaktúrák, kisebb, közepes cégek össze tudnának kapcsolódni, és a szakmák együtt tudnának alkotni tárgyakat, és ezt lehetne fölruházni egy brandértékkel, és ezt még mindig egyedi bútorgyártásnak neveznénk. Tehát, hogy ez lenne a fontos. Sajnos a belső építészek is általában a könnyebb utat választják, mert nagyon nehéz megtervezni egy bútort, és sem az idő, néha a pénztárca sem engedi, és ezért inkább fordulnak a jó bevált késztermék felé. Ami adott esetben nem biztos, hogy mindig a legtökéletesebb megoldás, ez feladatfüggő. Gyakorlatilag minden egyedi tervezésről salgópolcon kívül, és ezt mondjuk az ember saját magának könnyen be tudja vállalni, hogyha van egy jó partner, aki tud gyártani, de ügyfél fele az, hogy a szék neki kényelmes lesz, vagy nem lesz kényelmes, az egy olyan fejlesztési folyamat, ami szerintem időben nem fér bele,
És én jártam úgy, csináltam széket, ügyfélnek nem volt jó, és akkor ott maradt a nyakamon, költséggel mindennel, hiszen nem veszi meg akkor. De nyilván ez ennek a folyamatnak a része, mindennek van jó meg rossz oldala, ezzel együtt kell csinálni. Az ember eldönti, hogy egyedit szeretne, vagy terméket válogat, vagy. Ez kicsit az a témakör is, hogy fel is volt írva a honlapra, akit figyelte, hogy hogyan befolyásolja a projekt célja és a célcsoport a döntést, tehát hogy ezek is azok a folyamatok, ami eldől így a tervezés során. Zsófi, te korábban beszéltél már erről egy kicsit, hogy vannak a design bútorokban is variációs lehetőségek. Az engem érdekelne, hogy van ez bocs, hogy ezt mondom, de van ez a népszerű kategória, az IKEA hack, tehát hogy hozzá lehet nyúlni egy termékhez, és aztán még lehet utólag így egyedisetni rajta, vagy hozzáadni funkciókat, vagy valamit ott csavarni rajta, vagy masszívabbá tenni, vagy bármi. Hogy ez a fogalom, vagy ez a kategória létezik a design bútorok esetében is, vagy az már szentségtörésnek számítana? Én szentségtörésnek tartom, én egy ilyen IKEA hackert ismerek, a saját gyerekemet, aki megkapta ezt a papi kutyát, amit mindenki ismer, mintha egy ilyen lufiból lenne, nincs szeme, nincs füle, nincs farka, és akkor ő időről időre ezt folyamatosan újra festette. Ott szerintem belefér, de én nagyon nem esnék neki semmilyen más bútornak. És visszakanyarodva még az előző kérdéshez, hogy például a morózógyárnál néha az embernek az az érzése, hogy ilyen open source-ban terveznek, mert hogy konkrétan így szinte teljes méretezett technikai leírással ellátott anyagokat lehet letölteni a polcokról és a bútorokról. Én újra előállítok, és nem a gyárból rendeltem, de valahogy mégis olyan érzése van az embernek, mintha tálcán kínálnák a lehetőséget a kreatív emberek számára. Illetve még a design bútorok kapcsán még maradjunk egy pillanatra nálad, hogy szerintem az is egy tévhit, hogyha valaki mondjuk most kezd ismerkedni ezzel, és vegyünk egy tipikus esetet, hogy csak a saját lakását, azzal találkozunk a legtöbben, hogy azt rendezzük be, hogy kevesebben rendeznek be éttermek, mint lakást, azt azért ismerjük el. És hogy, tehát aki most ismerkedik ezzel a világgal, annak az is egy fontos információ, hogy egy design bútor az nem feltétlenül azt jelenti, hogy mondjuk egy autó árát ráköltjük egy asztalra, hanem az sokféle árnyalat van, és vannak hozzáférhetőbbek, meg megfizethetőbbek. Tehát aki ebben gondolkodna, és mondjuk csak egy nappalit vagy egy helyiséget rendezne be ilyen design bútorokkal, akkor érdemes körülnézni a piacon. Persze, hogy érdemes, ugyanúgy, mint a kanapék esetében, hogy nem ok nélkül vannak kategóriák, hogy 1-es, 2-es, 3-as, 4-es, 5-ös, hogy milyen szövettel választom, és akkor van az elérhető és a csillagoség a következő határ, úgyhogy én nem riadnék vissza. Ha van egy célom, és akarom, akkor azt úgy is elérem, csak nem most, hanem lehet, hogy 2 vagy 3 hónap múlva, hogyha ennek, nehogy Isten mondjuk, financiális okai vannak. Még szerintem nagy lehetőség van a vintage design bútorokban. Ha jó minőség, akkor sokáig jó, meg ennek van egy ilyen klasszikus értéke. Tehát, hogy ezt mondhatjuk, nem? Hogy mint ahogy vannak a designer márkák, ott is vannak az ikonikus darabok, amik nem tudom, például a Louis Vuittonnak az a kocka táskája, majd mint a fából lenne, az a mai napig ugyanúgy lehet vele kereskedni, meg ugyanúgy, ha betesszük valahova, annak van egy presztízs értéke. Illetve ezek a kategóriák el is mosódnak, nem? Tehát ugye például most van a Ludwig Múzeumban a fordított tárgyak kiállítás, ami pont ezt boncolgatja, hogy az iparművészeti tárgy, egy design tárgy, vagy egy műtárgy, hogy ott néha ilyen bizonytalan a határvonal, hogy melyik mi tud lenni. Fölkérhetek egy szobrászt, mondjuk, hogy egy lámpacsaládot alkosson meg nekem. Ez egy szobrász szemlélettel elkészülő dizájntárgy lesz, de nem lesz szobor, és nem is az a funkciója, hisz azért dizájntárgy, mert egy funkciót is mögé teszek. A tervezőmet megbízom azzal, hogy ezeket a funkciókat, ennek a funkciónak az ellátásához szükséges, nem tudom, szerelvényeket, alkatrészeket rejtse el, esztétikus formába öltse, de én tőle egy lámpát rendelek, és nem egy szobrot. Viktor, az még egy nagyon érdekes kérdés, hogy tipikusan milyen arányban jelenik meg mondjuk egyedi bútor és termék egy projektben? Tehát például volt-e olyan projekt, amiben tiszta egyedi bútor volt, tehát hogy mindent egyedileg találtatok ki? Úgy tudom, volt olyan, ami nagyon közel állt ehhez. Mondjuk a mi közületi projekt, mi szeretjük ezt így csinálni, amennyit csak lehet. Én nem ismerem annyira a márkákat, szerintem ez lehet, hogy ebből jön, és nekem egyszerűbb megtervezni, mint kikeresni egy olyat, ami jó.
Kicsit olyan is lehet mögött, hogy nem a biztos megoldásokra mész, hanem inkább mindig újat tervezni. Kockáztatás? Lehet. Nem, úgy értem, mindig újdonság, hogy valami, tehát nem az, hogy rutinból dolgozni, hanem hogy menni egyfajta kreatívabb folyamat felé. Nekem van egy kérdésem a Csabához most, csak hogy az érdekelne, hogy és ezt amúgy megkérdeztem volna, de most így, hogy te nagyon sokat foglalkozol ennek az egyedi gyártásnak a szolgáltatásával, és ugye van ez a termék irány is. Van-e valamilyen, mert hogy én a fejlesztés részét, amikor szolgáltatásba áruljuk ezt az egyedi dolgot, annak minden fájdalmát, meg jó tulajdonságát azt tudom, de a másikat nem. Hát a többi fájdalmat azt mi viseljük, ami még emellé jön. Igen, mi is ráléptünk erre a tárgyaknak a tervezésére. Szerintem nagyon fontos, talán még az előző egy gondolat, hogy legyen az a tárgy jó, legyen beleillő az interiőrbe, szeressék a használók, és nem minden tárgyhoz kell hozzátenni az, hogy ez egy design tárgy. Nem minden tárgynak kell feltétlenül, ami egyedi gyártás, akár design értékűnek lenni. Szerintem az is nagyon fontos hívószó, vagy legalábbis nekünk nagyon fontos, hogy ezek használati és hitelesen felépített tárgyak legyenek. Óriási türelem, alázat, kitartás, stb. Nagyon jó kollégák, jó csapat, jó tím, partnerség, és napestig sorolhatnám, hogy mi szükséges még hozzá. Az alapanyagokat ki is felejtettem, ami nagyon fontos, hogy az alapanyagokat is amennyire lehet környezettudatosan, alázattal használjuk a tárgyakba, tervezéstől elindítva. És itt nagyon fontos, hogy ez egy közös út legyen a tervezőknek, a kivitelezőknek. Hogyha ez egy cégen belül történik, nyilván akkor ez egyszerűbb, de ha külön, akkor is hagyják, hogy a tervezők fogadják be azokat a gondolatokat, tudást, instrukciókat, amit talán egy szakkivitelező jobban tud. Köszönöm szépen, hogy eljöttetek, és köszönöm a beszélgetést nektek is.